Üdvözöljük az Invoriumban, egy ökoszisztémában, ahol a partnerség valódi értéket teremt, és az önjövedelme a teljes csapat sikerével együtt növekszik. Mi az önhaszna? 20% közvetlen bónusz az első vonalában történő minden előfizetés után. A többszintű rendszer lehetővé teszi, hogy a teljes struktúra aktivitásából keressen akár 5 mélységi szintig. Itt nincs plafon, és nincsenek kötelező személyes eladások. Minél magasabb az önrangja, az Explorertől a Legendig, annál magasabb a jutalékának százaléka minden szinten. Bónuszok minden rang eléréséért. Minél magasabb a díjarang, annál magasabb a bónusz. Állandó havi prémium a csapata eredményei után. Ön nem csupán egy hálózatot épít, hanem a szisztematikus jövedelem egy skálázható forrását a globális P2B Partner Network pénzügyi ökoszisztémán belül. Érje el az ambaszador státuszt, kezdjen el részesedést kapni a teljes vállalat nyereségéből.